Hello! Jó páran már kérdeztétek, valamint kértetek, hogy csináljak egy videót róla, hogy én milyen szerelékeket használok. Én egy ilyen 15-17 centis, amit használok, egy csomómentes kötés, horogbefordító, és a hajszálelőke pedig legumizva. Amit pedig mostanában előszeretettel használok, a Foxnak ez a kamó mintázatú, viszonylag merev bevonatos fonott zsinórja, amit szeretek használni, horgot, 2-es méret. Ez a mikroszakállas, igen vastag húsú horog. De egyébként könnyen hámozható, de viszont nagyon strapabíró. Ugye ekkora részt leszoktam hámozni, ez kerül majd a hajszálelőkéhez. Az ilyen könnyen eltávolítható. Megcsinálom ugye a kis fülecskét a hajszálelőkére. Azon szépen húzok egy kicsikét. Egy. Felesleget levágjuk. Levágott kis pici szilikoncsőből. Ugye egy ekkora darabot levágtam. Ebből a szilikoncsőből húzunk rá ide a hajszálelőkéhez egy kis darabot. Horgot szépen átbújtatom rajta. Az fogja szépen pozícionálni majd a csalit, valamint a horognak a megfelelő mozgását segíti. A szívóerő hatásakor itt ebben a fázisban beállítom a hajszálelőke hosszát, hogy mekkorát szeretnék hagyni. Ez persze a későbbiekben módosítható úgy, hogyha hosszabb stoppert rakok bele, vagy rövidebbet, ahogy szeretném utána már. És ugye innentről már a bevonatos zsinór végig fut szépen szabadon, és ez a rész, ez már egy könnyen mozgó, de viszont azért egy viszonylag határozottan merev kis hajszálelőke. Miután beállítottam a hajszálelőke hosszát, szépen a fülecskén átbújtatom. Aztán 7 tekerést rakok rá. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
és 7. Én nem szoktam visszafele egyszer-kétszer tekerni, simán csak átbújtatom. És egy kicsit ráhúzok. Ez bőven elég. Most jön egy hozzá passzoló horogbefordító. Ami ugyancsak a Foxnak ez a kis befordítója. Ez a horoghoz ez bőven jó passzol. Ide nem kell hosszú befordító. Szépen átbújtatom. Valamint ráhúzom szépen. Megigazítom, hogy szépen álljon. Így. Nézzünk egy gubancgátló csövet, ugye, amivel lerögzítem majd a gyors kapocsba. Mivel ez eléggé erős és merev zsinór, így ennél elég egy csomót használnom. Ez nem igényel többet. Úgyhogy ennyi is. Meghúztam. Itt hagyok egy picit rá. Ennyi felesleget levágok. Visszahúzom a szilikoncsövet rá. Így. És ezt az előkét, ezt például egy viszonylag keményebb terepen szoktam használni. Itt nem szoktam hosszabb előkét hagyni. És egy ilyen 100 g-os súllyal szoktam ekkora méretű előkét használni. Ez egy gyors és agresszív akadást eredményez, mivel ahogy a hal beszívja ugye a csalit, a nagy súly miatt, a 100 g-os súly miatt, ugye itt azért mindenhol van általában egy ilyen 1-2 centi iszap minimum, de utána már egy kemény ajzat van, ezért egy hirtelen és erős, agresszív akadást okoz. Brutál jó ennek a horognak a éle, a hegye, nagyon jó, nagyon hegyes. Én egyébként nem szoktam élezni, hogyha már úgy látom, hogy a horog az életlen, akkor inkább cserélem. Mert a gyári minőséget úgysem fogom tudni elérni. Mert ezek általában már, ami ennyire hegyes horgok, ezeket általában már kémiai úton hegyezik. Jó, és akkor hogy legyen még egy földcsalizás is. Egy stoppert nézek. Tudom én,
legyen egy ilyen közepes méretű stopper. Nem tudom, ti hogy vagytok vele. Nekem ez ilyen babona, vagy én már nem is tudom, egy ilyen hagyomány, hogy ahogy van a gyúrásnak a két széle, látni is, hogy itt van az egyik, itt van a másik széle, én soha nem így fűzöm át. Nem tudom, ez nekem egy ilyen, már ilyen hagyománynak mondható, vagy ilyen babonának, hogy én mindig csak keresztbe fűzöm át. De hát kinek milyen szokásai vannak. Én mindig így csinálom, nem tudom miért. Majd írjátok meg kommentbe, hogy kinek vannak még ilyen egyedi szokásai. Szépen átfűzzük. Már lehúztam, és lényegében így néz ki maga a szerelék. Ezt a távolságot ugye a shopperrel tudom beállítani, hogy rövidebbet akarok, vagy hosszabbat. Az már mindenkinek a saját egyedi ízlése, hogy rakja össze. És így néz ki. Tökéletes. Én olyan 95%-ban ezt az előkét szoktam használni. Télen is, nyáron is, januártól decemberig. Úgyhogy ja, ez így néz ki. Egy kis körbe nézek. Mi a helyzet itt? Éjjel jöttem le. Ha meglátjuk, hogy lesz-e valami. Egyelőre sok mozgás nem látok. Jobboson a Chili van, baloson pedig a Gammarus. Mind a kettő szerelék körül van egy ilyen maréknyi etetés. A Chilis mellett ott úgy van megoldva a etetés, hogy egy kevés lazacolajjal beáztattam egy maréknyi bojlit, és úgy csöveztem rá. Hát, ha tudok így hamarabb kapást elérni, majd meglátjuk. Ilyen már hideg van, ilyen 2-3 fok. Napközben ilyen 10 fok körül van, hideg már a víz eléggé. Úgyhogy hát majd meglátjuk, hogy alakulnak itt a dolgok. Aztán hamarosan felkészülés a 2 hetes decemberi túrára. Meglátjuk, hogy idén sikerül-e valamit összehozni. Remélem, bízok benne. De hát majd kiderül az is idővel. Na, ez ennyi lett volna. Sziasztok!